25. alkalommal szervezték meg a Bernádi napokat Marosvásárhelyen. Ma délelőtt az esemény zárónapján koszorúkat helyeztek el a városépítő polgármester szobránál, majd felavatták a szobrot körülvevő megújult parkot. A Marosvásárhelyi Filharmónia tagjainak előadásával kezdődött el a 25. alkalommal megszervezett Bernádi napok egyik legfontosabb mozzanata, a városépítő szobrának koszorúzása. Idén a megszokottnál is ünnepélyesebb volt a megemlékezés, felavatták a szobrot körülvevő teljesen megújult, modernizált teret. A park Jáni Rózália kertészmérnök és Keresztes Géza műépítész tervei alapján készült el. 470 tő rózsa, 250 tő levendula, 23 gömbtúja, 320 tűzgyöngyvirág, 63 krizantém, 2 csillagmagnólia, 1250 tulipánhagyma, 1000 narcisz, valamint 250 gyöngyike került összesen a parkba. A felújítási munkálatok a részvételi költségvetés keretében nyertek támogatást. Ezek költséges beruházások, de ahhoz, hogy az elkövetkező években a belváros megújuljon, szép legyen, vonzó legyen, és tényleg a turisták számára is vonzó legyen, ezek a beruházások nélkülözhetetlenek. És hát sajnos Marosvásárhely tereit, utcáit éveken át ugye piskótákkal borították, rossz minőségű anyagokkal, nem voltak átgondolva, nem voltak megtervezve. Borbély László, a dr. Bernádi György Közművelődési Alapítvány kuratóriumi elnöke ünnepi beszédében elmondta, a mai nap a köszöneté, mivel a város lakos és a polgármesteri hivatal közösen tettek azért, hogy megújuljon a történelmi fontosságú park. Szükségünk van arra, hogy Marosvásárhely állampolgárai érezzék azt, hogy részt vesznek a döntéshozatalban. Szükség van arra, hogy partnerek legyünk. Szükség van arra, hogy az állampolgárok tehetséggel, inspirációval megálmodjanak valamit, és a polgármesteri hivatal legyen partner. Ezért született meg ez a részvételi pályázatrendszer. Az ünnepi beszédek és a park bemutatása után sor került a hagyományos koszorúzásra. A 25. Bernádi napok eseménysorozat ma este gála estel zárul. A Bernádi emlékplakett átadása után fellép az est díszvendége, Színe Tárdóra előadó művész Bolba Tamás zongora kíséretével.